Sziasztok, kérdeztétek, hogy én hogyan szoktam bemelegíteni gyakorlás előtt. Általában valamilyen gimnasztikát használok, de igazság szerint bármi szóba jöhet. A lényeg az, hogy minden izületet és izmot átmozgassunk azért ugye, hogy elkerüljük a húzódásokat, a sérüléseket, illetve, hogy felkészítsük a testünket az intenzív mozgásra. Lehet kezdeni valamilyen futással vagy ugrálással, aztán pedig érdemes valamilyen szisztéma alapján végigmenni az izületeinken, például fentről lefele vagy lentről fölfele. Én általában lentről fölfele szoktam, kezdve az ilyen bokakörzésekkel, aztán jöhetnek a térdkörzések, aztán a csípőizületet bemozgató gyakorlatok, mind a két lábra, majd jöhetnek a törzskörzések, hajlítások, döntések, fordítások. Amire érdemes lehet figyelni közben, hogy mindig a lehető legnagyobb mozgástartományban odafigyelve végezzük a gyakorlatokat. Jöhetnek a válkörzések, karkörzések, akár a csuklót és a könnyöket is bemozgathatjuk itt. Aztán végül a fejkörzések. Nagyjából ennyi, ha érdekelnek még hasonló tartalmak, tudjátok mi a dolgotok.